Magyarország történelmében számos olyan tisztséget alapítottak, ami az akkori politikai helyzetben megkerülhetetlenné vált ahhoz, hogy hazánkat a szükség idejében fennakadások nélkül lehessen működtetni. A Magyar Királyság idejében ilyen jellegű régensi tisztség volt a nádor, valamint a kormányzó. Mindkettő az uralkodó helyettese volt. A nádort tekintették elsősorban a király helyettesének, aki az uralkodó mellett látta el feladatát Szent István korától egészen 1848-ig. Ezzel szemben a kormányzói tisztség az uralkodó személyének helyettesítéséről szólt, és nem az uralkodást segítette. A kormányzói tisztséget 1446-ban alapították a Magyar Királyságban, és pontosan arra a célra hozták létre, ha valamilyen okból a magyar király akadályozva lenne az uralkodásban. Legyen szó bármilyen politikai vagy katonai helyzetről, vagy éppen az uralkodó kiskorúságáról. A latin nyelvű szövegekben gubernátornak nevezik a kormányzót, ezért volt eleinte ez a korabeli megnevezése. Ebben a videóban most megismerhetitek Magyarország kormányzóit. Tartsatok velem! Hunyadi János. A Havasalföldről származó, román felmenőkkel rendelkező Hunyadi János 1407-ben született Kolozsváron. Katonai pályafutása során végigjárta a ranglétrát, még aprótként ismerhette meg testközelből a török harcmodort. Több mint valószínű, hogy nem tudott írni, de még olvasni sem. Sőt, itáliai tartózkodása ellenére sem beszélte a latin nyelvet, amikor Luxemburgi Zsigmond magyar királyt elkísérte oda. Az 1440-es évekre a török ellenes hadjáratok kulcsfontosságú hadvezére lett, aminek köszönhetően kapta a török verő ragadvány nevet. 1444-ben a várnai csatában első Ulászló magyar király oldalán harcolt, azonban az uralkodó életét vesztette. Az ütközetben a magyar sereg súlyos vereséget szenvedett. Annak érdekében, hogy a Magyar Királyság területe felügyelhető legyen, főkapitányként 1445. februárjában a rendi gyűlésen adományozták neki Erdélyt, a Partiumot, valamint 4 Tiszával határos megyét, ezzel gyakorlatilag a legnagyobb földbirtokkal rendelkező földesúr lett. A felosztás ugyanakkor hatalmas belviszályt szült, interregnum, vagyis hatalmi szünet alakult ki a várnai csata óta. A rendi országgyűlés tagjai kitartottak amellett, hogy első Ulászló biztosan életben van, csak még nem tért vissza az udvarba. Az 1446. évi áprilisi országgyűlésen született döntés arról, hogy amennyiben a magyar király nem tér vissza május 30-áig, a gyermek 5. Lászlót fogják elismerni következő királynak. A trónörökös azonban 4. Frigyes német-római császár fogságában volt, ezért egy küldöttség dolgozott azon, hogy ő kiszabadulhasson. Szükség megoldásként, mivel az elismerendő magyar király akadályozva van az uralkodásában, valamint még gyermek, ezért 1446. június 5-én Hunyadi Jánost a Magyar Rendi Országgyűlés megválasztotta a Magyar Királyság régensének, különleges megnevezésével gubernátorának, vagyis kormányzójának. Legfőbb feladata volt, hogy a király személyét helyettesítve egységbe kovácsolja a királyságot, és hadjáratot szervezzen 4. Frigyes német-római császár ellen, 5. László magyar király kiszabadítására. 1447-ben már Budavárát is ő birtokolta, 1448-ban a Rigómezei csatában elszenvedett vereséget követően szerb fogságba került, azonban a magyar nemesség haladéktalanul kifizette érte a váltságdíjat, és Brankovics György szerb despota számára még területi engedményeket is tettek a kormányzó kiszabadítása érdekében. 1450-ben 4. Frigyes német-római császárral megegyezve elismerte, hogy 5. László trónra kell lépjen és a kormányzói tisztségétől meg kell válnia. 1453-ban az országgyűlésen mondott le gubernátori feladatairól, 5. László eddigi szolgálataiért megjutalmazta Hunyadit, aki az elkövetkező évek török ellenes hadjáratainak vezetője lett. 1456-ban halt meg, a Nándorfehérvári csatát követően kitört pestis járványban. Szilágyi Mihály. Horogszegi Szilágyi Mihály 1400 körül született, katonai karriere Hunyadi János mellett ívelt fölfelé, azonban igazi politikai áttörésre akkor számíthatott, amikor 5. László magyar király fiatalon elhunyt 1457-ben.
A fogságban levő unokaöccsét, Hunyadi Mátyást mindenképp ki akarta szabadítani, és a fiú apjának népszerűségét felhasználva királlyá akarta koronáztatni őt. Az 1458. februárjában tartott királyválasztó országgyűlés idején nem csupán magyar királlyá választották a 15 éves Mátyást, de mellé kinevezték régens gubernátornak, vagyis kormányzónak a nagybátyját, Szilágyi Mihályt. Mátyás királlyá választásának egyetlen feltétele volt. Mivel a rendek tudták, hogy ez az első alkalom, hogy nemesi származású embert választanak királynak, ezért csak azzal a kikötéssel tekintették érvényesnek a választást, ha a Szilágyi Mihály és a Hunyadi család valamennyi élő rokona elismeri, hogy nincsen mentelmi joguk és bármikor felelősségre vonhatók. Szilágyi személyesen járt el kormányzóként a budai vár visszavételében, a lefejezett Hunyadi László holttestének hazaszállításában és Hunyadi Mátyás kiszabadításában. Első Mátyás magyar király hálából birtokokat adományozott a kormányzónak, valamint jogköreit egy külön oklevélben is megerősítette. Kettejük viszonya ugyanakkor elmérgesedni látszott, mivel Mátyást egyre jobban zavarta, hogy nagybátyjával kell közösen gyakorolnia az uralkodás jogát. Lemondásra nem tudta késztetni, ezért 1460-ban kinevezte őt Erdély kormányzójának, így gyakorlatilag félreállította őt a hatalomból. 1461-ben Nándorfehérvárra látogatva nem bocsátották be a várba, mérgében seregoszlást rendelt el, és egy maréknyi kísérettel igyekezett visszatérni Erdélybe. Útközben a törökök elfogták és Isztambulba vitték, ahol lefejezték őt, miután nem volt hajlandó elárulni a szultánnak a vár támadható gyenge pontjait. Gritti Alajos. Gritti Alajos, vagyis eredeti nevén Lodovico Gritti 1480 körül született és egy velencei dózse fia volt, az oszmán-török szultán udvarában nőtt fel. 1527-ben személyesen tett hozzá ahhoz, hogy első Szulajmán szultán Szapolyai Jánost, mint magyar királyt támogassa a Habsburg első Ferdinánd király ellenében a magyar belháborúk során. Szapolyai udvarában eleinte portai megbízott volt, majd kiválva a szultán kíséretéből Szapolyai mellett maradt. 1530-ban első Ferdinánd elfoglalta Budát, azonban Gritti egy általa hozott török sereggel az ostromot sikeresen megakadályozta és meg is fenyegette 5. Károly német-római császárt, hogy amennyiben az öccse Ferdinánd újra támadni mer, a törökök Bécs ellen vonulnak. Gritti Alajos alapvetően felforgatta jelenlétével a magyar politikát, és olyan befolyást szerzett török kíséretével, hogy Szapolyai János Buda megvédését követően kormányzói jogkörrel ruházta fel, valamint királyi tanácsossá tette. A nemesség ellenszenvét azzal váltotta ki, hogy nagyon könnyedén megértette magát az ország főuraival és vezetőivel, így gyakorlatilag nagyon kevés idő leforgása alatt rengeteg címet és tisztséget halmozott fel kedve szerint. Budán saját udvartartást épített ki, aminek messze nagyobb tekintélye volt, mint a magyar királyénak. Ezért az a vád érte, hogy ő akar a király lenni. Gritti Alajos esetében a kormányzói jogkör abban merült ki, hogy Szapolyai nevében intézkedett úgy, mint egy nádor, habár jogilag a nádor alá tartozott. 1532-ben Szulajmán őt bízta meg a békét kötő két magyar király területét illetően az országhatárok kijelölésére, hogy megkezdődhessen Magyarország végleges két részre szakadása. Gritti viszont csúnyán belebukott a politikai törtetésébe, amikor isztambuli szövetségesei nem álltak már rendelkezésére, valamint azzal, hogy megölette Cibak Imre váradi püspököt, a nemesség ellenállást szervezett. A botrány odáig fajult, hogy Szapolyai János személyesen akarta megtorolni mindazt, amit a kormányzó tett. Medgyesvárába menekült, ahol egy hosszantartó ostrom után elfogták és lefejezték 1534-ben. Ampringen János Gáspár. Johann Kaspar von Ampringen báró 1619-ben született és a török ellenes hadjáratok során komoly hírnevet szerzett magának, főleg az 1664-ben bekövetkezett szentgotthárdi csatát követően. Ettől az évtől lett a német lovagrend 48. nagymestere. A veselényi összeesküvés lelepleződését követően nevezték ki 1673-ban a Magyar Királyság kormányzójává. A nádori tisztség helyett így Ampringen János Gáspár kormányzóként helyettesítette távollétében az uralkodót. A munkája megkönnyítése és központosítása érdekében saját guberniumot, vagyis kormányzóságot hoztak létre számára. A testület vezetője a kormányzó lett, a tagja pedig 4 magyar és 4 osztrák tanácsos lehetett. Ampringen János Gáspár kormányzóként a guberniumot a vallási kérdések megvitatására
és a rekatolizáció lebonyolítására motiválhatta, a polgári lakosság és a katonák közti konfliktusok elrendezését sürgethette, valamint feladata volt a közigazgatás korszerűsítése és a belügyi stabilitás biztosítása. Ezzel szemben a veselényi összeesküvés gyanújába keveredett embereket tömegesen bebörtönöztette, valamint gályarabságra ítéltette. Üldözte a protestánsokat, zsoldosai feldúlták a Tiszántúlt, akik különös kegyetlenségeikről váltak hírhedté. Ampringen kormányzó véreskezű tevékenysége járult hozzá ahhoz, hogy Thököly Imre kuruszfelkelést szervezzen a Habsburg hatalom ellen. Ampringen végül saját maga kérte a felmentését tisztségéből, amit 1679-ben megkapott, 2 évvel azután, hogy elhagyta az országot. Innentől egészen haláláig Szilézia kormányzója volt. Ampringen János Gáspár tettének egyik egyenesági következménye lett a nádori tisztség helyreállítása. Habsburg-lotaringiai József Ágost főherceg. 4. Károly, az utolsó magyar király 1918. október 26-án nevezte ki József főherceget homo regiussá, vagyis a király teljhatalmú helytartójává, hogy megnyugtassa a magyar nacionalista törekvéseket, és a kialakuló őszirózsás forradalmi eseményeket csitítani lehessen. József főherceg ráadásul az összes magyar csapat főparancsnoka lett, miközben 4. Károly tárgyalásokat kezdeményezett az Antanttal, hogy fegyverszünetet köthessenek. Habsburg József főherceg az ország határainak védelmével és a belpolitikai válsággal küzdött. Budapest lakossága Károlyi Mihályt akarta miniszterelnöknek, de a főherceg ehelyett Hadik Jánost nevezte ki október 30-án. Ez vezetett az őszirózsás forradalom kitöréséhez, és kinevezte Károlyi Mihályt miniszterelnöknek, majd nyilatkozatot adott ki hűségéről a Magyar Nemzeti Tanács felé, ami a királyság ellenes magyar pártok koalíciója volt. 1918. november 16-án a Károlyi kormány törvényes úton is ratifikálta a köztársaság kikiáltását, így Habsburg József államfői feladatai véget értek. 1919. augusztus 1-én alakult meg az első magyar köztársaság első kormánya, Peil Gyula miniszterelnökségével, aki államfő hiányában szabadon igyekezte helyreállítani az országban a rendet, azonban Friedrich István augusztus 6-án lemondotta egy 50 fős csendőri alakulat bevonásával. 1919. augusztus 7-én Habsburg József Ágost főherceg kinevezte magát kormányzónak, a király személyét helyettesítő államfőnek, és Friedrich István miniszterelnöki kinevezésével elő akarta készíteni 4. Károly magyar király visszatérését a trónra. 1919. augusztus 11-én statáriumot hirdetett, amivel felhatalmazta gyakorlatilag a magyar csendőröket és katonákat, hogy jogszerűen rögtön ítélkezhessenek az országban még akár a román katonákkal szemben is, ami viszont a Budapesten állomásozó antant és kisontant tábornokok számára nem tetsző lépés volt. Egy erőteljes tárgyalás keretén belül közölték a kormányzóval, hogy a magyar állam fennmaradását veszélyezteti, ha Habsburg államfő vagy uralkodó irányít, ezért lemondották és meg kellett erősítenie, hogy az Antant által támogatott Horthy Miklóst, a Nemzeti Hadsereg főparancsnokát biztosítja támogatásáról, mint későbbi államfőt 1919. augusztus 23-án. Friedrich István és Huszár Károly kormánya gyakorlatilag így készítette elő az első kormányzó választást 1920. március 1-ére. Peil, Friedrich és Huszár esetében elmondható, hogy miniszterelnökökként aféle ügyvezető államfői feladatokat is elláttak. Horthy Miklós. 1920. március 1-én nevezték ki Horthy Miklóst az Antant támogatásával és az alkotmányozó nemzetgyűlésre való fenyegető ráhatással az újra megalakult Magyar Királyság kormányzójának. Ez jogi értelemben azt jelentette, hogy a magyar király, mivel nem képes feladatát bármilyen okból is ellátni, Horthy az ő helyettese lett, aki konkrétan az évek során kibővített jogkört szerzett magának azért, hogy az uralkodó szerepen nélkülözhető legyen. Legfontosabb cél az volt, hogy ő fogadja el az országgyűlés által elfogadott törvényjavaslatokat, és mellette ő legyen a Magyar Honvédség főparancsnoka. Egyedül csak a magyar királyra vonatkozó kizárólagos jogköröket nem tudta gyakorolni. Például nem tudott nemesi címet adományozni, ezért alakítják meg később a vitézi rendet, hogy ezt a hiányosságot kompenzálják. Horthy, mivel tudta, hogy 4. Károly visszatérési szándéka előidézhet egy újabb háborút a szomszédos országokkal, ezért megakadályoztatta az utolsó magyar király mindkét puccs kísérletét. Horthy kormányzó a bővített jogköre ellenére soha nem élt vissza a hatalmával, és kormányzói hivatali ideje alatt végzett tevékenysége sem nevezhető diktatórikusnak annak ellenére, hogy politikai szerepe megosztó volt a magyar történelemben.
A belpolitikai helyzet megszilárdítása érdekében 1920 végéig jellemző volt a fehér terror, ami a vörös terrorra adott válasz volt. Vélt vagy valós kommunista végrehajtókat, szimpatizánsokat kínoztak vagy öltek meg. A feladattal megbízott különítményeket Horthy kormányzó végül feloszlatta, és a túlkapások, szándékos fehér terror során elkövetett gyilkosságok tetteseit amnesztiával felmentette. Horthy ugyanakkor kormányzóként teljesen visszavonult a közéletből, csak politikai vagy történelmi jelentőségű események alkalmával mutatkozott a nyilvánosság előtt. A miniszterelnököket annak fényében igyekezte kinevezni, hogy a választások győztes pártjaiból, koalícióiból megbízott személy belpolitikai stabilitást, gazdasági konszolidációt és a szélsőséges mozgalmak, pártok visszaszorítását eredményezze. 1936-tól az utóbbi terv megvalósítása egyre nehezebbé vált. Imrédy Béla miniszterelnököt már azért váltotta le, mert túlságosan kiszolgálta a náci Németország érdekeit, ráadásul elfogadtatta a parlamentben az első és a második zsidó törvényt. 1938-ban Horthy elutasította, hogy a Magyar Honvédség agresszorként lerohanja német segítséggel Csehszlovákiát, Szlovákiáért cserébe. Ezt kockázatos háborús helyzetnek tartotta. Az első bécsi döntés hatására viszont Horthy kormányzói szerepe a közéletben jelentősen nőtt. Az elcsatolt területek visszavétele a magyar hadsereg főparancsnokaként jelentős értékkel bírt. A második bécsi döntés hatására a magyar revíziós törekvések többsége teljesült. Horthy 1941-ben a honvédség vezérkarának adott igazat abban, hogy Jugoszláviát területi követelések miatt meg kell támadni német kérésre. Ez Teleki Pál miniszterelnök öngyilkosságához vezetett. A jugoszláv akció hatására Horthy engedte a német csapatok áthaladását a Szovjetunió felé, és a német ipari megrendelések hatására a magyar gazdaság felvirágzott, csökkent a munkanélküliség és a szélsőségek elvesztették támogatottságukat. Bárdossy László miniszterelnök viszont zavart okozott nem kis meglepetésére a kormányzónak. A Kamenyec-Podolszkiji mészárlás volt az első alkalom, hogy a kormányzó tudtával zsidókat deportáltak az országból. Kassa lebombázását casus bellinek tekintve a minisztertanács és a kormányzó engedélye nélkül Bárdossy miniszterelnök 1941. december 12-én hadat üzent az Amerikai Egyesült Államoknak. Bárdossyt, a második magyar hadsereg halálba küldését és a harmadik zsidó törvény elfogadását követően váltotta le Horthy. Erre az időre tehető, hogy idősödő államfőként gondoskodni akart arról, hogy méltó utódja lesz a kormányzói feladat körbetöltésére. Ezért az 1942. évi második törvénycikkben elfogadtatta a kormányzó helyettesi jogkört, és így lett a legidősebb fia, Horthy István a helyettese, és egyben a kormányzói tisztség várományosa, aki viszont frontszolgálat során repülőbalesetben hunyt el 1942. augusztus 20-án. Ugyanebben az évben tudta meg a magyar kormányzó nemzetközi politikai kapcsolatainak hála, hogy az első magyar zsidó deportálásoknak a következményeképpen a magyar zsidókat lemészárolták. Ennek hatására Horthy valamennyi zsidó deportálást megtiltott az országban, azonban az utasítás késedelmes érkezéséig még ezreket szállítottak el. Horthy 1943-ra már a szövetségesek oldalára való átállást terveztette, és titokban a kállai kormányt is erre a feladatra bízta meg. A német megszállás hatására Horthy nem mondott le, hanem ellenállást tanúsítva Sztójai Dömét nevezte ki miniszterelnöknek, ezzel elkerülve Imrédy Béla újra kinevezését, vagy az ekkor törtetni kívánó Szálasi Ferenc hatalomra jutását. A kormányzó tevékenységét ugyanakkor Edmund Fesenmeyer birodalmi biztos ellenőrizte, aki a náci Németország igényeinek megfelelően felügyelte a Magyar Királyságot. 1944-ben újabb deportálások vették kezdetüket. Horthy a fővárosi zsidóság deportálását igyekezte szabotálni a hozzáhű magyar honvédekkel, és tankokkal állták el az utakat. Európában ez volt az egyetlen eset, amikor a német kényszerszövetségben levő országok közül a saját reguláris hadseregükkel akadályozták a németek által elrendelt zsidó deportálásokat. A magyar királyi csendőrség, ami a hazai deportálások legfőbb kiszolgálója volt, átszervezte a tevékenységet vidéki zsidók összegyűjtésére és deportálására, amit a kormányzó nem tudott már meggátolni. Júliusban a kormányzó tett egy ajánlatot, az úgynevezett Horthy ajánlatot, amivel a még nem deportált magyar zsidókat akarta evakuálni a Magyar Királyság területéről, főleg Svédországba és Palesztinába. Az ajánlatot érdekes módon a németek támogatták, de az USA és az Egyesült Királyság szándékosan halogatta a válaszadást. Az ajánlat tartalma soha nem valósult meg, ugyanakkor a magyar zsidó mentés egyik legjelentősebb mozdítórugója volt. Amikor a németek fülébe jutott, hogy Horthy háborúból való kiugrásra készül, a Gestapo meghiúsította a kísérletet a kormányzó kisebbik fiának, ifjabb Horthy Miklósnak az elrablásával,
A kiugrási kísérlet során a szélsőjobboldali és nyilas tisztek megtagadták a kormányzó hadparancsát a kiugrásra. A kormányzó padhelyzetbe került és 1944. október 16-án lemondott. Kényszer hatása alatt a nyilas Szálasi Ferenc kezébe került a hatalom. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövesse minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületein keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!